Nos, akkor nézzük a csodálatos programot. Szimulációban vagyunk már. Annyit csaltam, hogy előre beklikkeltem az összes megfelelő bemenetet ahhoz, hogy egyáltalán el tudjon indulni a gép, illetve az összeszorulást fölírtam 100 másodpercre, hogy ne álljon meg minden 10. másodpercben. De alapvetően másba nem piszkáltam most bele. Kezdjük a legelején. Igazából készen áll a gép az indításra. Most itt megy a motorunk, mivel nem érzékeli az átfordulásokat, ezért számol az összeszorulást megelőzni, vagy észlelni kívánt számlálunk. Ami semmi más nem csinál, mint hogy a 10 másodpercig nem tesz meg egy fordulatot a főtengely, akkor ő azt mondja, hogy most ezt így megállítjuk, mert összeszorultunk. Most jelen esetben 100-ra föl van írva, hogy ne legyen ebből probléma. És hogyha megnézzük, a töltés indítás, ami mindig egy teljes főtengely fordulatot mond, ha van ez beállítva. Tehát, hogyha ezt engedélyeztem, akkor egyből nullázódik is, mint azt látjuk. Illetve, hogyha itt vagyunk már, akkor a hatos hálózaton lévő kiadagolásnál, a konvejornál a föltorlódás elkerülését ez a számláló is szépen számol itt fölfelé, mint azt látjuk, és ő is meg fogja állítani hibával a gépet, amint elérte az 5-öt. Most itt látszik, hogy mivel hiba van, ezért beállította az egész rendszert. Ezt könnyű elkerülni, mert ha megy a konvejor, már is nincs ilyen gond, de ugye nekünk még mindig van egy hibánk, amit itt nagyon jól lehet látni, hogy a P8-nak a hibája, ez a konvejornak, és amíg itt ezt nem reszeteljük, nyugtázzuk ki, addig ő nem fog újra elindulni, miért is indulna, de akkor indítjuk szépen el a motort. Most még fut a motor, szépen öntartásba került, fék ki van engedve, ciklusája, hogy én azt mondom, hogy szeretném, hogyha megáll, attól még nem fog megállni, majd akkor, hogyha beér a ciklus kezdetére, amit, mint azt mondtam már, a töltés indítás jelöl. És egyből meg is állt a megfelelő pozícióba a gép, szépen a féket visszafogta, és arra vár, hogy újra elindítsuk. Itt most már elméletileg más nem állíthatja meg a gépet, csak és kizárólag majd, hogyha lejár az ideje az összeszorulásnak. Most ezt nem várjuk ki, hanem addig nézzünk mást, mondjuk a forrasztást. Az elsőként megengedélyezett ilyen a forrasztást, mint olyat. Illetve azt kell neki mondani, hogy van alatt a pohár, és hát őnála is a töltés indítás az, ami indítja a forrasztást, mert mindig az alaphelyzete a gépnek. Elindította a forrasztást, eltelt a beállított idő, és ő onnantól kezdve meg is állította. Jó, ez itt most egy tizedes jellel odébb vagyunk másodpercben, ennek 15 másodpercnek, vagy másfél másodpercnek kell lennie, de ez 0,15 másodperc jelenleg, úgyhogy kicsit túl gyorsak vagyunk. Ez mindjárt lesz írva, de higgyük el, hogy ez így jó. És ugye vagy a beállított idő után mondja azt, hogy akkor most abba hagyom a forrasztást, vagy a töltés vége, ami a töltési ciklus végét jelenti, tehát onnantól kezdve neki áll mozogni körbe a karusszel, amikor értelemszerűen nem lett rászorítva a forrasztó fej, tehát hogyha nem járt le az időnk,
de a gép már indulna tovább, ő akkor is abba fogja hagyni a forrasztást, illetve hogyha a forrasztófej nincsen megfelelő hőmérsékleten, akkor a ciklus indítása pillanatában, a töltés indításakor ő meg fog állni hibára, és akkor max. Egy selejtünk lesz. Itt közben már lassan letelik az összeszorulásnak az ideje, de azért még van valamennyi belőle. Fólia ráhelyezés szintén nagyon hasonlóan működik, itt is kéne mondanom neki, hogy van pohár alatta. És a fűtengének a jeladójában majd el fogjuk tudni indítani, de közben mindjárt letelik itt az időnk, és meg fog állítani hibával a gépet. És talán meg is állt hibával a gép. Vissza tudjuk nézni, hogy milyen hibával állt meg, és ezt viszonylag egyszerűen összetelni tudjuk. Igazából a többi dologhoz nekem nem is muszáj, hogy fusson a motor, mert attól függetlenül, program szerint függetlenül lehet működtetni mindent, ugyanis az érzékelők fogják megmondani, hogy mikor és mi történjen, és ott már nem nézi, hogy forog-e alatt a gép, hiszen ha nem forognak, akkor az érzékelő se érzékelni a forgó alkatrésznek a bizonyos részeit, mindegy, nem menjünk jobban bele. Tehát itt már nekünk csak annyink van, hogy egy főtengely jeladó, egy állítható sonka fogja nekünk megmondani, hogy mikor legyen vákum, és mikor ne. Itt ugyan a töltési ciklus kezdetén fog kiállni hibával, hogyha nem érzékel fóliát. Ezáltal a hiba üzenet, tehát a gépnek a főmozgása az majd csak akkor fog megállni, viszont mivel maga a fólia ráhelyezésnek a vákumjának a körében is benne van ez, hogy van elég fólia, itt ebben benne van az a hiba lehetőség, hogyha az érzékelő nem érzékel jól beberreg, akkor itt eldobja a vákumot, és akkor eldobja a fóliát is, ami hát probléma, ez hiányossága ennek a programnak, de ezt egy topfos időzítővel igazából nagyon egyszerűen és könnyen meg lehet oldani, de hogy őszinte legyek, én most megírtam hozzá mindent, én most már ezt itt nem fogom átvariálni, úgyis a vizsgán is bele kell volna kötni, akkor majd ebbe be lehet. És akkor megmondom, hogy lehet megoldani. Van még egy töltőfejünk, viszonylag egyszerű töltésindítás érzékelőnél átfordítja a forgócsapot, hogy a dózishengerből a töltőfej irányába menjen az anyag, miközben neki kell nyomni a dózishenger, töltés végénél ugyanezt megfordítja. Tehát ez nem egy nagy sebészet. Egyből látszik, hogy a Q4 lett aktív, most meg átment a Q5-re. Alapvetően a töltés indításához ugye vannak előfeltételeink, de magához a töltés leállításához, tehát a tartály és a dózis henger irányába legyen nyitva a forgócsap, ott nincs előfeltétel, innentől kezdve az alaphelyzete, hogyha bármi van, amint a töltés vége érzékel, ő elzárja a töltést. Itt is ugye, ha tehát a tartályon való szívás közben érzékelne be az érzékelő, akkor ő nem fog azonnal megállni hibával, mert akkor mindig töltés ütem előtt állna meg, és nem lenne ez egészséges, van még annyi anyag benne, ilyenkor, hogy egy töltés le tudjon tölteni, és ne legyen belőle probléma, és majd, hogyha a következő ciklus indulna, akkor áll meg ő. Nincs ezzel probléma, tök jól működik, de ezt is meg tudom mutatni. Ha azt mondom, hogy lecsökkentünk, még ugye nem áll meg hibára, majd csak a következő töltésciklus kezdeténél. Úgyhogy igazából ennyi. Ezt visszarakjuk és lenyugtázzuk a hibát. Jó, fólia ráhelyezést.
töltés volt. Poháradagoló, ugyanígy működik. Ilyen benne alatt a pohár. Nem, ő alatt nem készen ő adagol. Jó, viszont engedélyeznem az kell. És illetve itt is a megfelelő sonkával én tudom vezérelni, hogy mikor legyen vákum, ezt mechanikusan be kell állítani. Ez az átállásoknál a gép beállító feladata. Ez teljesen mechanikusan működik, illetve van egy késleltetése, 1/10 másodpercnál észrevehető szabad szemmel jelen pillanatban, hogy ez így most mit csinál, de higgyük el, hogy ez kell, ahhoz, hogy stabilan meg tudja fogni a kis tappancs a poharat. Itt is ugye nem megfelelő mennyiségű pohár van, itt nem várja meg a következő ciklust, mivel alapvetően az adagolás ugye úgy van megcsinálva, hogy amikor engedi a vákumot, tehát már benn van a helyben a pohár, amit éppen leszed, utána váltja át a mechanikát arra, hogy az alsó szintre leeressze a következő poharat, természetesen akkor fog érzékelni az érzékelő, tehát az mindenképpen egy ciklusnak a végén van, tök fölösleges lett volna a program szinten ezt még beszabályozni. Üres érzékelés, világ legegyszerűbb dolga. Van-e ott valami egy bizonyos időpillanatban? Ha van, akkor megállunk hibára. Ha nincs, akkor tök jó, minden mehetünk tovább. És ugye itt még már az alapindítás leállításokat már az előbb végignéztük. Ezen kívül van még egy hibakezelésünk, ugye ez az összeszorulás, amiről már beszéltünk, illetve minden pozíciónál külön belső változót adtam meg hibára, és ezt egyesíti majd a végén egy hibába. Ez a hiba visszakeresése miatt raktam csak bele. Hogyha egy pillanatra van esetlegesen érzékelési problémák miatt hiba, akkor se az legyen, hogy bármi is lehet, hanem akkor viszonylag könnyen vissza lehet keresni, hogy akkor most itt hol is van a probléma, illetve ugye a kireszetelése ugyanezeknek nem egy agysebészet, valamint amit már nézegettünk, a visszajelzések, ez semmi más, mint hogyha minden előfeltétel adott ahhoz, hogy a gép neki tudjon állni, forogni, nem termelni, csak forogni, mert itt az egyes pozícióknak a kis egyéb kritériuma ezekben nincsenek benne, csak magához az, hogy a főmotort el tudja indítani az ember, akkor itt egy üzemkész lámpa neki fog állni világítani, illetve ez most is nagyon jó nekem, hogy itt végig tudjam szépen a bemeneteket állítgatni úgy, hogy a végén működjenek a dolgok. Illetve van egy gép éppen termel lámpánk, ugye ez, hogyha minden megfelelő pozíció föl van kapcsolva, és mellette még a motor is megy. Tehát ez amikor nem csak forog a gép, hanem ténylegesen késztermék jön ki belőle. Nem az, hogy csak pohár, vagy csak töltött pohár, hanem ténylegesen benne a pohárba a töltött cucc rajta, a fólia ráforrasztva, és még a konvojőr is ki tudja adagolni. Illetve van egy hibalámpánk, amit hogyha valami probléma van, akkor az nekünk szépen villog, ennek van egy időzítője, nem egy nagy kaland, fél másodpercig ég, fél másodpercig nem. Ez ennyi, ez a program igazából. Úgyhogy túl nagy trükkök nincsenek benne.